Szeretettel köszöntöm nézőinket a kikötőben, ahol hétről hétre lehorgonyzunk az egyház hajójával, hogy hírt adjunk, tapasztalatot cseréljünk és találkozzunk testvéreinkkel. Június 30-án ünnepélyes istentiszteleten iktatták be hivatalába Békés Csaba új baptista lelkipásztorát, Takács Zoltánt, akit itt köszöntünk a stúdióban. Szeretettel köszöntöm nálunk. Köszöntöm én is. Nagyon szép ünnepség volt, ahol mind az új fogadó Békés Csabai gyülekezet, mint a korábbi szolgálati helyének, Máté Szalkának gyülekezeti tagjai együtt voltak, és egy emelkedett ünnepélyes hangulatban búcsúzott el egyrészt a Máté Szalkai testvéri közösség, és fogadta be az új gyülekezet. Milyen érzés volt megélni ezt a pillanatot, új otthonra lelni itt Békés Csabán? Az érzések eléggé összetettek voltak. Jó tapasztalni azt, hogy milyen szeretettel és közvetlenséggel fogadnak nagy várakozás után. És bár nehéz volt, de az is jó volt, hogy a Máté Szalkaiak ragaszkodásukat fejezték ki, bár otthon is volt egy búcsúzó alkalom, de itt is érezhető volt ez a jó kívánságaik mellett, hogy sajnálják, hogy eljöttünk. És azt mondtam, hogy így jobb eljönni valahonnan, mint hogyha kényszer lenne. Úgyhogy örülünk ennek a helyzetnek. Ugye a Máté Szalkai búcsúzó Isten tiszteletnek az volt a motója, ami Mózes számára volt egy, a mózesi könyvben egy elhívás, hogy vezesse a népet és az Úr hívásának engedelmeskedjen. Ezt hasonló módon élte meg ön is? Isten elhívása mélyen jelen volt ebben a gyülekezetváltásban? Teljes mértékben. Ugye Ábrahámnak szóló gondolat volt ez, hogy menj ki a te földedről és a te rokonságot közül arra a helyre, amelyet mutatok neked. Hát ő elindult a bizonytalanba, mi úgy kicsit másképp éltük meg, mert tudtuk, hova jövünk, de abban a tekintetben bizonytalanba, hogy nem nagyon jártunk erre még, nem ismertük sem a város, sem a gyülekezetet, de egyértelmű volt az isteni vezetés abban, hogy ő hív, küld ide erre a helyre minket. Mennyit sikerült előzőleg megtudni a Békés Csabai gyülekezetről? Hát jöttek hírek, információk, de én inkább elzárkóztam ezelől. Tehát nem akartam ilyen emberi információkra építeni. Nem kerestem az információkat, a személyes beszámolókat, hanem inkább a vezetésre voltam kíváncsi Isten részéről. És aztán az első személyes találkozások hogyan zajlottak? Mit élt át, amikor először szemtől szemben volt együtt a gyülekezettel, akár ezen a beiktató istentiszteleten? Igen, hát az már nem az első volt. Legelőször január 28-án jöttünk ide, akkor szolgáltam itt. Tulajdonképpen az indította el a meghívás folyamatát, ami nagyon gyors volt, mert két hét múlva megkaptuk a meghívó levelet. Eljöttünk esélyek nélkül, úgymond, szolgálni ide a gyülekezetbe, de éreztük, hogy a reakciók, meg maga a helyzet, ami kialakult, az akár többet is hozhat. Tehát az is egy... Hát nehéz az érzéseket fogalmazni, de már egy megérintő alkalom volt, vagy két alkalom, egy vasárnap, két istentisztelete, és utána pedig ez fokozódott, találkoztunk, beszélgettünk, újabb meghívások jöttek, ünnepeken voltam itt, húsvétkor, pünköstkor, és június 6-án költöztünk, és majd hónap végén ez a beiktatás. Hát ez így együtt, így tudom talán fogalmazni, hogy egyre inkább a bensőséges jó kapcsolat felé mozdult el. Mennyire számíthat a gyülekezetre a feladatok végzésében? Mennyire lesznek partnerek ők? Mennyi segítő van itt helyben? Én úgy látom, hogy nagyon jó együttműködés fog kialakulni a vezetőkkel is, illetve a gyülekezet tagjaival. Pont a beiktatás utáni héten itt helyben egy ilyen napközi tábort szerveztünk gyerekeknek, aminek nagy részét tulajdonképpen ők készítették elő, építették fel, osztották ki a feladatokat. Én nem számoltam meg hányan, de jó néhányan részt vettek ebbe, vagy teljes, egész napos részvétellel, vagy valamilyen részleges kis feladattal. Egy nagyon jó összefogás érvényesült ebben is, úgyhogy úgy gondolom a továbbiakban is erre számíthatunk. Mekkora a hasonlóság, vagy az eltérés a Máté Szalkai közösség és a Békés Csabai gyülekezet között?
hasonlóság talán abban fogható meg, hogy pillanatnyilag ott is javarészt idősek voltak, itt is. Az eltérés pedig az, hogy itt van egy gyülekezet, illetve van egy új csatlakozó közösség, Dévaványa. Ott viszont 5 településen kellett szolgálnom, plusz egy új, így nevezzük misszióállomás, ahol még nincs hivatalosan gyülekezet, de elindult egy kis csoport, akikkel rendszeresen találkoztunk. Ez egy nagy különbség, hogy ott havonta több mint 500 kilométert utaztam csak a gyülekezeti állomások felkeresésével, itt viszont helyben kell szolgálni. Viszont Máté Szalkár nem csak a gyülekezet, hanem a tiszántúli egyházkerületnek az összes többi gyülekezetének a gondja is a vállán volt, hiszen a tiszántúli egyházkerületnek ön az elnöke volt. Itt most egyelőre ilyen feladatok még nem várnak önre, viszont a gyülekezet korábbi lelkészi elnöke, egyúttal az egyházkerületnek, a Körösvidékinek is az elnöke. Összekapcsolódik valamilyen szinten a békéscsabai feladatkör azzal, hogy a környék gyülekezeteinek a jövője is biztosított legyen, rálát a jövőre itt a körösvidéki gyülekezetek életében? Hát ha őszinte vagyok, akkor azt mondom, hogy még nem. Tehát igazából még a gyülekezet teljes tagságát sem látom át, ezt a 66 főt, így 6 hét után, miután ide költöztünk, hogy a kerületben milyen feladatok lesznek. Azt látom, hogy szükség van, tehát valószínűleg be kell majd lépni ebbe is, ha más nem segítség szintjén, de hogy megbízás lesz, ezt nem tudom. És ha kérések jönnek, nem zárkózom el, figyelembe véve azt, hogy ezek az új vállalások ne legyenek kárára a gyülekezeti munkának. Lesznek esetleg új kezdeményezések, akár hogyha eddig az idősebb korosztály jellemezte a gyülekezetet, akkor az ifjúság felé tervez esetleg lépéseket? Máté Szalkán úgy tudom, hogy éppen tavaly kezdődött el az első ifjúsági találkozom, egy új kezdeményezés volt. Várható-e, hogy a békéscsabai gyülekezet életében is jöhetnek majd ilyen új kezdeményezések? Igen. Tehát Máté Szalkán felelevenítettünk egy korábbi, bár abba maradt programot, egy ifjúsági találkozót. Itt mondjuk ilyen szinten még nem, de pont a helyi napközistábor gondolkodtatott el, hogy főleg a 12-14 éves korosztály résztvevőit lehetne megszólítani. Ez benne is van a tervben, hogy legalább havonta egyszer egy ilyen ifjúsági klubot, vagy gyerekklubot szervezzünk, de én szeretnék tovább is menni. A gyülekezetben lévő néhány fiatalra építve, és az ő kapcsolatukkal akár heti rendszerességgel ifjúsági órákat tartani hétvégén, péntek, szombaton. Ez benne van már a elképzelésekben. Mennyiben tudnak ebben segíteni a családtagok? Egyáltalán ők hogyan élték meg a váltást? Feleségem azzal együtt, hogy kifejezte aggodalmait, félelmét, természetesen nem tiltakozott, és jó volt megélni, hogy ő is hasonlóképpen érzi a vezetést, vagy vette a vezetést. Fiaink, 2 fiunk van, 20 éves a nagyobbik, 17 a kisebbik. Közülük a nagyobbik pont befejezte a középiskolai tanulmányait, mikor jöttünk, úgyhogy ő teljes mértékben itt volt költözés után minden feladatban, programban. Azt láttam, hogy jól érzi magát, és a táborban is eléggé aktívan részt vett. Kisebbik, neki tovább tartott még a tanulmány, ő lassabban illeszkedik be, úgy látom, de a segítség mind 3 részéről megvan. Igaz, feleségem a munkabeosztása miatt, ő vasútnál dolgozik, azért így korlátozott, attól függ, hogy éppen milyen műszakban van, neki még hétvégén is dolgozni kell. De egy értelme, hogy támogatóan végezzük. És hogyan tetszik nekik a város maga, a lakókörnyezet? Mik a különbségek? Azért nyilván Máté Szalkához képest a békéscsabai, alföldi, szlovák hagyományokra épülő mezőváros egészen más milliót jelent. Igen, ezt észrevettük, és hát ez
teljes határozottsággal mondhatom, mindannyiunknak nagyon tetszik, sok apró részletében, tehát nem csak a felépítésében, a kinézetében, hanem hát ha egy ilyet megjegyezhetek, ez egyből feltűnt nekünk, hogy mennyien kerékpároznak itt, és mennyire jó a kerékpár struktúra, vagy a kerékpárutak kiépítettsége. Tegnap már mi is bicikliztünk egy kicsit. Akkor egy kicsit a sportosabb élet is jellemző lesz majd? Hát reméljük, hogy egy kicsit gyakorolhatjuk ezt is. Ez amúgy is úgy látjuk, hogy szükséges. A munka, amit végzünk, mind olyan, hogy inkább ülő munka. Így kell egy kicsit ezt is bevezetni. A békéscsabai gyülekezet életének elég fontos része a zene. Mint ahogy általában egyébként a baptista gyülekezetekre, vagy az egyházra ez azért elég erősen jellemző. Mennyiben tudnak ebben a munkában részt venni? Hát mi nem vagyunk annyira zenei emberek. Szeretjük, de nem értünk hozzá. Úgyhogy inkább itt a támogató hozzáállás kell majd, a szakemberek megvégezik, vagy akik jobban értenek hozzá a munka nagy részét. Azért ez erős közösségformáló erő itt Békéscsabán, hogy látja? Hát az információk alapján úgy látom, igen. És a kezdeti nehézségek után ez tényleg egy fontos program lett mindenkinek, ezt érzékelem. Hamarosan ősszel majd a hitoktatás, az iskola kezdés, a jövő generációja felé fordítja majd a gyülekezet, a felnőttek, illetve hát mindenki figyelmét. Hogyan látja, milyen lehetőségek nyílnak meg a hitoktatás, a jövő generáció erősítése terén itt Békéscsabán? Erről beszélgettünk a vezetőkkel. Lehetőség biztosan van. Viszont azt is látom, hogy most szeptemberben biztosan nem tudunk belépni, ugyanis az mindig az előző tanév márciusában dől el, hogy jelentkezni kell az egyházaknak, hogy kívánnak részt venni a hitoktatásban. Hát erről lemaradtunk, technikai okok miatt még nem voltunk itt akkor, de szóba került, hogy részemről van nyitottság. Még nem térképeztem fel, hogy milyen iskolák vannak, hol van egyáltalán erre igény, lehetőség, de szeretném, és nem csak egyedül, ha lehet akkor, hanem másokkal a gyülekezetből. Egy személy nem bír minden területet elvégezni, de ha van nyitottság, többen vannak, akik végzik a baptista teológiának a kihelyezett kurzusát, és ha végeznek, akkor ők is képesítést nyernek erre, hogy bekapcsolódjanak. Tehát terv van, valószínű, hogy jövő tavasszal megkeressük már az iskolákat, hogy mi is szeretnénk részt venni. Ez is egy viszonylag új dolog, amire utal, hogy a Baptista Teológiai Akadémiának egy kihelyezett képző helyszíne Békéscsaba. Ez új lehetőségeket is jelent a helyi gyülekezet számára? Annyiban, hogy nem csak a gyülekezetünk vagy a gyülekezeteinknek a tagjai jönnek, hanem más felekezetből is, vagy talán még ezt is lehet felekezeten kívülről. Ez egy érdekes demográfiai kérdés manapság, hogy én a népszámlálási adatokat kicsit böngésztem, bár itt nem ismerem konkrétan az összetételt, az biztos, hogy más felekezetűek is jönnek. Így egy kapcsolatbővülés, inkább ökumenikus lehetőségeket nyitva érvényesül ezen keresztül. Itt akkor egyfajta régiós központot is jelenthet Békéscsaba? Egyébként is a hivatalos meghívó szöveg úgy szólt a békéscsabai gyülekezet és a környékbeli baptista testvérek szolgálatára hívták meg itt Békéscsabára. Célunk ez. Illetve csatlakozom a gyülekezet elképzeléséhez, a vezetők elképzeléséhez, akik ezt szeretnék, hogy a békéscsabai gyülekezet töltsön be egy ilyen regionális vezető szerepet. Nem úgy vezető, hogy mások fölé kerekedő, hanem inkább szolgáló, segítő szerepet. Mik azok a települések, ahol a legtöbb testvér van, akikkel jól érdemes ápolni a kapcsolatot itt a környéken? Hát ebben sem vagyok napra kész. A gyulai gyülekezet egy erős gyülekezet, mindenképpen is közel is van. Jó az együttműködésre építeni. Hát itt
létszám szempontjából a többi gyülekezetet nem ismerem még. Tudom, hogy Kondoroson, Sarkadkeresztúron, amik a közelebbiek vannak. Sarkadkeresztúron már volt szerencsém egy ünnepi alkalman részt venni. Kondorosi gyülekezetnek a lelkipásztorát ismerem, épp vele is tegnap találkoztam, vagy tegnap előtt. Erre konkrétumokat nem tudok még mondani. De hát itt van az idő még, hogy meg lehessen ismerkedni a környékbeli gyülekezetekkel is, és persze a Békés Csabaival. Mik a legközelebbi tervek, célok, amiket most majd meg kell valósítani? Hát a legközelebbi egy újabb programpont a teológiai képzéshez kapcsolódva egy teológiai napunk lesz 29-én. Örömünk, hogy október elején bemerítkezők lesznek, ugye gyülekezet vagy az egyház jellegzetesége nem gyermekeket keresztelünk, hanem felnőtt hitvalló keresztséget gyakorlunk. Ez a nyári program, vagy fő események, és aztán ősztől egyrészt újraindul, vagy az új tanév kezdődik a teológiai képzésben. Jó lett volna, hozom a naptáromat és belelapozok. Hálaadó napunk októberben, novemberben ugyancsak lesz egy nagyszabású zenei program a Csaba Gyöngye Kulturális Központban, teológia, szimfonikus zenekara és énekkara szolgál. Hát addig még bőven lesz idő még ezeket igen. népszerűsíteni, igen. Szóval akkor bőven van mire készülni. Feltöltekezni is marad emellett idő? Azért a költözés, az új hely megszokása mellett nehéz lehetett pihenni. Van erre lehetősége így a nyári hónapokban a családjuknak? Hát valószínű nem úgy, mint már egy megszokott közegben és megszokott beállt ritmusú élethelyzetben. Megtaláljuk a módját. És annyit hozzátehetek, tehát ezek a nagy programok, de emellett nekem fontos a személyes kapcsolatok építése, ismerkedés, látogatás. Tehát nem csak ezekre a nagyszabású látványos programokra készülök, hanem ilyen személyes alkalmakra is. Azért ez egy hosszú folyamat, hogy említette, hogy kb. 60 főből áll a gyülekezet, hogyha őket egyenként végig látogatja, azért az minimum egy évig eltart. Igen, nem ütemeztem be, már erre a hétre is ígértem, és nem jött össze. Váratlan programok, Budapesti út és így tovább, de igyekszem minél hamarabb. Ugye hát, ha családokat veszünk, vagy házaspárokat, azért egy kicsit lerövidíti, hogy nem egyesével, akkor már mindjárt két személy. Vagy akár még több, igen. Igen. A családok életében mennyire sikerül így részt venni? Igazi családi közösségi hely a gyülekezet, ahol megélhetik ezt a személyes kapcsolatot a gyülekezet tagjai? Hogyan érzi, mennyire személyes a kötődés mondjuk az új lelkész családtagjai és a gyülekezet családtagjai között? Még sokfelé nem jutottam el. De akikkel így akár otthoni találkozásban is volt részem, azt tudom mondani, hogy igen, nagyon szívélyes, barátságos a fogadtatás. De a gyülekezeti alkalmak végén is ezt tapasztalom. Tehát befejeződik az istentisztelet, és még fél órával ezután is ott beszélgetnek. Egymással is, velünk is. Lehet, hogy ez a találkozás a legfontosabb? Igen. Szoktam is mondani, hogy a lelki élet és az istentisztelet igazi gyakorlati része akkor fejeződik be, amikor véget ér az istentisztelet. Hát ez egy jó gyakorlat. Nagyon sok erőt és kitartást kívánok önnek is és a családtagoknak is, és Isten gazdag áldását kívánom a szolgálatukra. Köszönjük szépen, hogy elfogadta a meghívásunkat. Köszönöm szépen a meghívást. Kedves nézőink, ennyi fért mai adásunkba, most felszedjük a horgonyt, de várjuk szeretettel vissza a kikötőben nézőinket legközelebb is. Viszontlátásra!